Laza mozgása van. Ez hihetetlen. Voltak ilyen cirkok. Én voltam gyerek, voltak a kubaiak. Hasonló felépítéssel. Annak idején volt ez az eBay-nél. És voltak ilyen kaliberű srácok, és volt benne 60 méter, távolugrás, kislabdahajítás és 800 méter. És mondta, az egyik srác volt, hogy is magas, azon volt egy kubai technika. 800-an. Jó volt a kubai technika. Szóval figyelj, elkezdtem maxra. 800 éves. Elkezdtem maxra. 200 után fokozott egy kicsit. Beért a 400-hoz. És érezte, hogy van még kakaó, akkor még megtolta egy kicsit. Gyakorlatilag azt mondta, az füstölt utána a rekordtán, és a végén még hajrázott. Ezek a 14-15 éves srácok voltak. Ez az eBay-n. Az meg azt mondja, 2-0-2-2-0 üteget fidottak 800-on, úgyhogy te próbálom. Na mi van, bassz meg? Na ezt nem hiszem el. Nagyon kerül. Na ez már egészen rendben volt. Innen részé. Hogy mosolyod a gyerek? Gyere! Vicsorod? Nem. Boldog vagyok, hogy üzenetem van. Na, sírál! Ilyenkor vagyok önmagam. Na, jó van. Amúgy csak így eltévedve boldog. Menjünk. Menjünk át, mert itt jönnek a Aranylábú